Öltözéket tökéletesít. Nyakat beállít. És szervusztok, üdvözlünk mindenkit a mai nap harmadik mérkőzésén, a világbajnokság első napján. A B csoport küzdelmei is megkezdődnek nem kisebb mérkőzéssel, mint a Longzhu, valamint az Immortals összecsapásával. Komoly kis párharcra számítunk, a Longzhu egyértelmű esélyesnek számít, mint Korea bajnoka, de azért Észak-Amerika második helyzetjét, aki alábecsüli, az egy hatalmas hibát követel. Úgy tűnik, hogy a Longzhu-nak a játékosa már nagyon-nagyon-nagyon gyakorol. Egyébként szervusz Nono, üdvözlöm ismételten a kedves nézőket. Igen, ahogy te is mondtad, Korea bajnoka, Észak-Amerika második helyezettjével csap össze. Alapvetően azt hiszem, hogy ez egy papírforma eredménynek kellene, hogy legyen. De hát ki tudja, az Immortals lehet, hogy ezt másként gondolja, illetve azért mégiscsak az első mérkőzésekről van szó, ahol azért még lehet egy kis úgymond vizsgadruk, egy kis izgulás, és egy-egy elszámolás után bármelyik csapat nyerhet. Alapvetően, hogyha ez a meccs elhúzódik, akkor ez az Immortalsnak még kedvezhet is, viszont hát lehet, hogy ez egy gyors mérkőzés lesz. Benne van a pakliban, de az Immortalsnak lehet, hogy csak azért, mert elfogult vagyok egy picit, de szerintem nagyon erős a line-upja, a felhozatal. Nem, mintha a Longzhu-nál ez nem lenne meg, de Oli és Cody-san remek teljesítményt nyújtott párosként Észak-Amerikában. Szerintem a legjobbak voltak, felülmúlva Belfrost és Double Lift párosát, akik szintén jó teljesítményt tudtak hozni. Viszont a középső ösvényen Pobelter ilyen, éppen hogy kelek játékos, lehetően nagyon jó teljesítményt is látni, de ugyanúgy benne van a pakliban, hogy a pocsék lesz a teljesítménye. X-Mity a dzsungelben rengeteg világbajnok kitapasztalattal rendelkezik, itt volt már a korábbi világbajnokságokon is szinte folyamatosan, ugye a CLG tagjaként, ez Pobelterről is elmondható egyébként, úgyhogy nekik tapasztalatuk van, ezzel támogathatják az úgymond újonc játékosokat, akik talán egy kis druk, ahogy te is említetted, van bennük. Valamint ott van a Flame a felsősvényen, aki azért koreai játékos, ne felejtsük el, és játszott Koreában, például a Longzhu csapatában is egy rövid ideig, tehát ismeri a csapatot, még akkor is, hogyha ez egy teljesen más csapat, teljesen más felfogással. A légkör az, hogy milyen állapotok uralkodnak Koreában, azért megvan neki valamennyire. Igen, Kodiszanék nem gyenge alsősvényes párost alkotnak, viszont az, hogy ez elég lesz-e Prey-el, illetve Gorillával szemben, az számomra nagyon-nagyon véleményes, de hát ha van olyan meccs, ami nem az alsősvényen kéne, hogy eldőljön, hanem sokkal-sokkal fentebb, nevezetesen a felsősvényen, és hogyha neked szegezném azt a kérdést, hogy van-e bármiféle reális esélye Flame-nek Khan-nal szemben, akkor mit válaszolnál? Hogy ez egy csapatjáték? Nem rossz mentés, de egyértelműen Kánnak kéne ezt megnyernie. Második, harmadik legjobb játékosnak számít, most a világbajnokságon véleményezhető, hogy ment, hogy ki szerint ki, viszont Fakert mindenki első helyre hozza valamiért. Majd meglátjuk, hogy alá is támasztja ezt a játékával, viszont Kán valóban szinte azt mondhatom, hogy az egyetlen oka annak, hogy a Longzhu csapata megnyerte a koreai régiót, és Gorilla Prey párosa pedig olyan, mint Európában Zven és Mity. Együtt vándorolnak, ők annyira összeszoktak már, mint annó Afromo és Double Lift a csúcsformán párosban, tehát egymást etetik a reggelinél, meg ilyesmi, tehát ők azok, akik biztos, hogy szerintem egy jó ideig együtt fognak játszani. Hát vagy mint Oli és Kodiszán, nem, azért viccet tegyük firmén? Ki tudja, lehet, hogy még ők is évekig együtt fognak játszani. Lehet. Viszont Khan alapvetően nem az a felső ösvényes, aki mondjuk feltétlenül tankokat hozna, vagy a tankokat szeretné. Ő nála, hogyha úgy áll a helyzet, el fogja hozni a Jace-ét, akivel 11 meccsből 10-et megnyert, el fogja hozni a Jax-ét, akivel, ha emlékezetem nem csal, 7 meccsből 7-et megnyert, és még azt a Fiorát is, akivel nem szerepelt éppenséggel túlságosan jól, hogyha a statisztikákat nézzük, de azért, ha valaki ennyire bátran választja az úgymond carry hősöket, akkor valószínűleg egy Fiorával sem kéne, hogy problémája legyen. Ilyen szempontból lehetnek majd nagy különbségek az Immortals, illetve a Longzhu-nak a választásaiban, de az biztos, hogy szerintem ilyen választásokat Flame nem engedhet meg magának, már csak azért sem, mert náluk sokkal inkább a középső, illetve az alsó ösvényre központosul a játék. Így Maxmit is többet üt rajta ezekre a területekre, a felső ösvényt inkább hanyagolja, és Flame-nek a játék stílusa is egyébként a váltott ösvénytolásra épül,
Talán mondjuk ezért egy Jax választáskántól jó lehetne, hiszen a váltott ösvényesben bárkit meg tud akadályozni ez a karakter, vagy akár Fiora, akit szintén említettél. Jace sem rossz, de ő szerintem megverhető egy V1-ben is, tehát az nem biztos, hogy a legjobb lenne. Coben27-nek pedig köszönjük szépen az új feliratkozását, akár csak Vitticseknek, aki pedig még a szünetben iratkozott fel, úgyhogy érkeznek az új feliratkozóink a szuper programunkra, természetesen ők is benevezhetnek, részt vehetnek rajta az októberi szubnapon majd. És gyűjnek a feliratkozások, ami azt jelenti, hogy egyre több és több emot ikon is érkezhet majd a LOL TV csatornájára. Én nem tudom, hogy mit fog kezdeni az Immortals csapata. Az biztos, hogy ők idősebb játékosoknak számítanak. Azért mint Flame a 25 évvel, Xmity a 26 évével, és a többi tapasztalt, sokat megélt játékosok. Igen. A Longzhu pedig hát első igazi nemzetközi versenyére készül. Ez az, amiben nagyon kevesen számolnak, meg azzal, hogy Xmity Rose-nak a negyedik havi feliratkozása is megtörtént. Köszönjük szépen! Na jó, erre talán kicsit többen számítottak az első három után. Tehát a nemzetközi porondon való szereplés azért az teljesen más, kilépni igen. a komfortzónádból. Alapvetően én is ezt akartam volna mondani, hogy az Immortals-nál lehet úgymond a tapasztalati előny, viszont hogyha azt nézzük, hogy a Longzhu milyen színvonalas bajnokságban szerepelt, az már szerintem félig meddig felérhet alapvetően a nemzetközi tapasztalattal, és egy olyan csapat, aki 3-1-ezni tud egy SK-t egy döntőben, annak szerintem nem kell félnie akkor sem, hogyha esetleg elutaznak és Kínába kell játszani. Nyilvánvalóan meg azért a tapasztalatot is megvan, például Prey-nél, valamint Gorillánál, ők is játszottak már világbajnoki döntőt, hogyha minden igaz a Rockstar Eagles csapatával, de az SK-t dominanciája kicsit úgy látszik, hogy háttérbe szorulhat ezen a világbajnokságon, nem feltétlenül számítanak ők egy az egyben a legnagyobb esélyesnek, ez a Longzhu jelenléte miatt van elsősorban, ők azok, akik a legnagyobb kihívók lehetnek az SKT számára, egy szerencsétlen sorsolással akár még a döntőig sem juthat az SKT, hogyha összetalálkoznak. Persze, hogyha mind a két csapat megnyeri a csoportját, akkor nem fognak összetalálkozni. Elődöntőbe találkozhatnak, bucit, kapjuk az információt, de így van, hiszen is sorsolás akkor ugye lesz. Viszont én úgy érzem, hogy ezt a mérkőzést meg kéne nyerni a Longzhu csapatának, megmutatni, hogy kik is ők. Igen. De nézzük is a tiltási és választási fázist, ami megkezdődött ebben a pillanatban. Tiltólistán Kog'Maw, Janna, valamint Kalista elsősorban. Hát Kalista nem meglepetés. Azért minden időszaknak megvan a maga vörös oldali kötelező tiltása, gondolok itt például az elmúlt időszakban, az elmúlt fél évben Zekre, a konstans tiltott dzsungelesre. Hát most úgy tűnik, hogy Kalista vette át a helyét ilyen szempontból. És a mai napon egyelőre Sejuani is. Igen. Folyamatos ezen a listán. Sőt, még Xayah-t is kitiltotta a Longzhu Gaming. Nem maradnak lövészek. A lövészek, bizony. Tristana és Varus viszont még elérhető lesz, ez a párharc simán előfordulhat. Abból pedig Kodisen szerintem inkább a Varust láthatja majd, vagy választhatja. Jarvan viszont bent maradt, így van, Kuz pedig azonnal el is hozhatja, pontosabban Kankuznak, ami egy jó választás, viszont flexibilis, akár még a felsősön is érkezhet. Akár érkezhet oda is. De hogyha már éppen Varus, akkor a Spray is előszeretettel választja, illetve előszeretettel hozza még nem csak Varust, hanem Ashe-t, illetve Jhint is, tehát vannak itt bőven lehetőségek, és Xmity, Ezreal? Ezreal dzsungel? Vagy Kodisan? Vagy pedig lövész, vagy láttunk már rá példát. Óvjon meg tőle minket, már mint az Ezreal dzsungeltől. Igen, voltak már rá próbálkozások, és voltak vele, azt mondom, hogy jó mérkőzések is. Aha, igen, Ezreal dzsungel. De én nagyon-nagyon félek ettől a választástól, hogyha a mérkőzés elején nem tud megindulni, nem tud gyilkosságokat hozni, és nem tudja folyamatosan ellopni az ellenfélnek a dzsungelét, akkor a 20. perctől szerintem használhatatlan dzsungeles. Én ezt kimerem jelenteni. Még egy akkor kettős is, hogyha... lövész kompozícióba simán beleillik. Hogyha egy Shen érkezik mondjuk Flamehez a felső ösvényre, amire minden esély meg is van egyébként, akkor már is jól működhet, vagy az előbb látott Ivern dzsungel is megfigyelhető lehet. Ja nem, Ivern már nem, mert ugye ott van Ezreal, de középső ösvényre akár egy támogatóbb jellegű karakter, mint például a Kokáért Orianna. Tristana pedig ott is van Prey-nél, ahogy arra számítani lehetett, Varus Tristana alsős, mint párharc, BDD pedig esetleg Taliászhat ezen a mérkőzésen.
csak egyszer jöjjön be tényleg az az Ezreal dzsungel. De tényleg én nem kérek más, és soha többet nem fogom szidni, de addig az én szememben ez egy nem működőképes dzsungel. Szólókjukban tökéletes lehet, de valahogy így a kompetitív szinten én nem látom feltétlenül benne az erősséget. Ez persze simán benne van, hogy az én hiányosságom, és mondom, X-Mity most csinálja meg, nyerjenek, nagyon jó lesz akkor minden. Hát jó volt a Longzsunak, nyilván nem. Viszont Pobedernek a választására várunk, igen, és célszerű lett volna számára is egy középső swingest elhozni, főleg úgy, hogy már a Longzsunál láthatjuk ezt Tália személyében. Tudod, mi az érdekes? Na mi? Nagyon ritkán látunk Rice választásokat az év közben. Uh-huh. A világbajnokságra viszont valahogy mindig előtérbe kerül. Hát azért erősítettek rajta a 7 pont. Egy picit a Runa Burtonen így van. De akkor is láttuk a playing stage-ben, és egyszer-kétszer, de nem volt domináns. Amúgy a világbajnokságra megérkezünk, itt is van a második Rice választás. Kánnak pedig a JC-t tiltják ki, ahogy Flame Renektonját is. Aki 15-ször játszott, azt az alapszakasz során az Immortals csapatán belül is 7-szer vagy 8-szor tudott győzelmet aratni. Tudod, mire leszek nagyon-nagyon kíváncsi? Olyan nagy előszeretettel választották Észak-Amerikában is azokat a Gálió középsősvényeket. Hol vannak a Gálió középsősvények? Hát nem kipecselték. Na jó, nem vagyok ennyire szólt. Bjergsen még azért áldozott be, be egy-két mérkős, hogy begyakorolja a világbajnokságra a Gáliót. Úgyhogy ezek után kíváncsi leszek, de például pont a Longzhu Gamingnél alapvetően ez egy elhozható kompozíció lenne, vagy lett volna, hogyha nem lenne BDD-nél ott Tália, aki viszont nem lesz ott a Longzhunál egészen biztosan, az nem más, mint Rakan. Lehet, hogy az Immortals csapat a tiltó listára helyezten, de kit fog tiltani a Longzhu? Sent. Így is van, meg kellett ezt a karaktert akadályozni, hogy az idézők szurdokába érkezzen. Flame-nek ez még egy jó választás lehet, viszont a zónázás miatt, ami ott lehet, Tália miatt problémás a szitu, viszont Morgana Oli kezei közé, jó öreg, megszokott Morgana választás Olitól. Én a bárdot vártam, azt hogy egész őszinte legyek. Most ez furcsa, a CIG nem jutott ki, de Afromú lélekben itt van. Az egészen biztos. Na, kérlek. Kusszhoz érkezhetne talán egy Kha'Zix választás, kérlek. Hát vagy ki tudja, lehet, hogy BDD-hez. Na ott a Kha'Zix, az biztos. Megérkezik a Kha'Zix választás. Így van, Mate-től láttunk a roadshow döntőjén Kha'Zixot, ahogy a Magyar Elit bajnokságban is elhozta. A hívők tömjének pedig utolsó megfelelő kihasználója, Soraka lehet. Karmát már korábban egyébként mutatták, ez is egy jó megoldás. Így is van, ő érkezik. Ez viszont így akkor egy dzsungel Kha'Zix lesz, és felsősvényre érkezhet Jarvan. Maokai pedig Flame kezei közé. Kezdeményezés most már van, sebzés bőven. Kevésnek érzem picit a tankosságot az Immortals oldalán. És érdekes tényleg, hogy egy olyan összeállításban, ahol a felsősvényre tényleg kell hozni egy tankot, nem Gáliót, és nem Cho'Gath-ot hoz Flame, hanem bizony ő inkább Maokai-t preferálja egy Jarvannal szemben. Érdekes választás. Hát én mondom, azért egy kicsit reménykedek benne, hogy bejön. Én nem a Longzhu ellen vagyok, inkább csak szeretném azt, hogyha amerikai csapatok. Azt mondom, hogy az Immortals-nál kevés a tank, akkor a Longzhu-nál pláne. Tehát a felső ösvényes Jarvannak nem arról híresek, hogy tankosak lennének. Hát Khan sem arról híres. Ő meg aztán pláne, tehát ők fullba nyomják a kretént és a sebzést, és mennek előre. A swag flagek szerintem érkeznek majd a mérkőzésen. Mindegy, a swag flagnél szerintem tapsolunk egyet neki, hogy ügyes voltál. Az Ezreal dzsungel, meglátjuk, hogy milyen eredménnyel érkezik majd. Kezdeményezésben talán egy picit jobb lehet a Longzhu csapata. Nagyon tetszenek a kompozíciók, ez egy tökös összecsapás lesz. Nem lesz az, hogy szépen visszahátrálunk, védekezgetünk, és a többi, és a többi. Látjuk, ott van egy Alien, ott van Jarvan, ott van Tália zónázni, Tristana rombol, megy előre, rakétaugrás, Karma motivál mindenkit, ahogy csak kell. Nagyon jó az összeállítás, erre pedig lehet válaszolni a két lövészes, két mágusos kompozícióval. Maokai pedig, hát az egyszemélyes hadsereg, a védőfal. És nem Arnold Schwarzenegger. És nem. Ő keményebb. Mint egy fa? Uh-huh. Jól van. Meg Chuck Norris is. Na látod, már rögtön két választás, ami jobb lett volna az Immortals csapatának. Viszont azért, hogyha egy kicsit komolyabbra fordítjuk a szót, akkor teljesen komoly volt. B csoportnak az összecsapása most kezdődik.
Escobelterék már kint is vannak az ösvényen. És hiába erősítették picit a Bűbáj tolvaj pengét, ennek ellenére mind a két piszkálódó támogató ős érmével érkezik, és most nincsen Lekje Pajzs egyik lövésznél sem. Dorán Pajzsal érkezik Varus, még Dorán pengéjével érkezik Tristana. Középső ösvényen Zafir Kristályban Ryze-nál ez nem meglepő. Talán az, hogy a felső ösvényen egy romlási talált vásárol magának Jarvan. Az egy picit meglepő. Azért mondom, hogy egy picit. Nem nagyon picit. Igen, egy picit. Ami viszont kicsit furcsább számomra, hogy a Longzhu nem érkezik ezzel a pajzs, illetve gyógyítás kombinációval. Ezt az Immortals csapata hozza elők ezzel a megszokott, mondjuk ortodox stílussal. Mm-hmm. Nevezzük ennek. Viszont nem is sütie van valószínűleg Karmának, hiszen újra tölthető italt. Igen. Hozott, Kuzra megvan a rálátás, tudják, hogy hol fog majd kezdeni. Mondjuk túl nagy meglepetés ebben nincs. Az, hogy Ezreal fönt kezd, az egy picit talán nagyobb. Arra lettem volna kíváncsi, hogy Flame segíti-e majd a maga kis facsemetéivel, vagy jelen esetben kis cicáival, de... Nem abban kezdett, nem, ezért nem. Igen. Ez a földbecsapás, a misztikus földbecsapása az, amivel ő próbált gorillára. Jó volt a lekötés, próbálják tapasztalati pontot elvenni gorillát, a megtagadni, hogy ne érjen vissza időbe. Lex pedig belekezdett a pengecsőrökbe, majd ellépett. Ezreal pedig a csodálatos új hős kinézetével érkezett. Csillagőrző. Azaz. Ez zseniális. Voltak azok a képek, amikor kijöttek a medencés buli hős kinézetek, hogy Lee Sin ott van, és még mindig azt hiszik, hogy vak vagyok. 365. nap. Hát szerintem ezzel is valahogy így vagy, még mindig azt hiszik, hogy lány vagyok 365. nap, így a csillagőrzők között. És megint elrontja Exmity egyébként, ez már a második ilyen alkalom, hogy a dzsungelben extra sebzést kell kiosztania, vagy tapasztalati ponttól bukik. Tudod, szerencsére nem baj, ezt nem látja senki szerencsére, úgyhogy nem olyan nagy probléma. Ja, várjál. Érkezik is rögtön az alsó ösvény, de ez fontos lenne egy Ezreal számára, rálátása nincs a Longzhu csapatának. Villanások mondjuk még Olitól éppenséggel kell vannak. Egy jó kezdeményezés mindenképpen. Gorilla kapja a sebzést, a lekötés nem jó, fél élet erős a csere. De nem csak Gorillára, hanem Preyre is ugyanúgy. Igen. Így félig meddig azért hatásos volt ez a rajtaütés. Hatásos, viszont idézői képességet nem kellett elhasználnia egyik alsó ösvényes játékosnak sem. Hát a tapasztalati pontot is buknak azzal, hogy nem tudnak oda menni most a minionok közelébe. Jó. Plusz közben kicsit aktívabb az ellenfél dzsungelében. Pedig pont Ezreal-től várnánk azt, hogy átlessen a túloldalra, és ha a farm különbségeket nézzük a dzsungelben, hát Ezreal játék korai szakaszában nem egy kiemelkedő. Nem, a tapasztalati pont hiányt azt ténylegesen érzi, mint Prey, mint pedig Gorilla még messze vannak. Ők a hármas szint meglépésétől, az előbb lehetett látni Gorillának a tapasztalati pontjait, még a felét sem érte el. És megint csak jön rajta ütni Exmity. Neki azért lassítása van a vörös Cedarhátból. Két misztikus lövedék betalál, Bididi megint csak kizónázva, mármint hogy ő először, de a Longzhu játékosai már másodszor a mérkőzésen. Erre lehet jó igazán az Ezreal dzsungel. Igen, ez alapvetően szép meg jó, de ennek azért szerintem előbb vagy utóbb gyilkossággal is kellene párosulnia, miközben Ezreal üthet majd rajta azon a kis Kha'Zix-on, nem? Hát azért az merész lenne. Kha'Zix oda megy, izolál, vagy tss, kész, meghaltál. Ebből így fog kinézni, őrszem kihelyezés megtörténik Kantól, és még fel is robbantja a Toboszt. Ő az, aki viszonylag dominálni tud az ösvényén. Egyetlen jelzőt kell kihasználni a romlás tábor, viszont két farmot is elbukott most egymás után. Hoppá. Bizony, van ilyen. Még a legjobbak is hibázhatnak. Hát még ő. Az ő mondjuk ritkábban. Ő mondjuk azért pont a legjobbak közé tartozik. Igen. Exmity pedig elkezdi a gólemeknek a szedését, a szüretelését, viszont a Longzhu ezt látja, érkeznek is rá a pingek, na nem azért, hogy majd elkapja valaki, aki a közelében nincs, de szimplán csak, hogy mondjuk Khan egy kicsit jobban vigyázzon magára, vagy mondjuk, hogy az alsó ösvényen nyugodtan mehetnek Preyék éppenséggel előre. Mint Khan, mint pedig Kuz érkezik az NFL dzsungelbe, a lekötés jó, a sebzés szintén, Cody viszont fel fog robbani, így összességében a cserét talán Prey nyeri meg, Pobelter pedig Runa Burtonnel sebez BDD-re,
50-50 a csere. Alapvetően mondanám, hogy megnyerte Prey, de nem nyerte meg, mert el kellett gyógyítania. Így pedig idézői képesség hiányban fog majd szenvedni a Longju Gaming alsó esvény. Tudás, hogy el kellett gyógyítani, elgyógyított. Jó, elgyógyított. Volt rá lehetősége, kerül. Megnyomta a gombot. Pokoli sárkány az első a mérkőzésen, közben pedig nem fog találni semmit ezért a dzsungelében, de még csak ezért sem, mert gyönyörűen kerültek az X-ot. Biztos volt benne, hogy azon a területen van, egy őrszem még bejáratnál le is buktatta Kazix-ot. Remekül használta ki X-Mity ezt. És még mindig csak fele annyi farmja van, mint dzsungeles ellenfelének. És szint hátrányban is van. Ezt orvosolni kéne valahogyan. És nézd meg, lehet, hogy a meccs korai szakaszában megtagadták a tapasztalati pontot Prey-től, viszont Prey hamarabb lépte át az ötös szintet, mint Kodisan. Úgyhogy ilyen szempontból azt hiszem érthető volt, hogy miért akarták ennyire ezt megtagadni tőle. Hát ugye Varus egyébként is egy nagyon jó választás Tristanára, igen. És bármennyire is tapasztalati pontban előrébb van Prey, vagy volt Prey, azért ha megnézzük farmokat, vezetni tud egy hullámmal nagyjából Varus. Kának pedig az első tárgy egy Tiamat, így az ösvénytakarító készsége nőtt nem kis mértékben. Ezt pedig a manáját tölti vissza. És egyébként könnyen előfordulhat, hogy majd Kodisan is a Ginzo düpengéjét vásárolja meg elsőként. Egyelőre egy csákány, illetve egy kis törje van. Ebből még, ha az, úgy azt mondom, bármi lehet, akkor igazándiból nem tévedek nagyot. Ezzel szemben Tristan az, aki töretlenül megy előre. Egy Kán karddal, valamint egy Doran pengével és cipővel rendelkezik. Rice pedig megvásárolta azokat a fontos aktuálnokat, amikre a játék korai szakaszában szüksége van. Az ősikorok katalizátora, valamint az istennők könycsepje már ott van az eszköztárában. Szerencsétlen Kuszta, mennyien el akarták vedni azt a vörös erősítést, aztán végsősorban ez senkinek nem sikerült. Exmintnek a dzsungelbe pedig besegít egy kicsit Mobelter. Miért? Meggyorsít, csak Kán érkezett egyébként is, Talia is a zónában volt. A rálátást a Longju uralja, igen, az északi régióban, a sárkány körül viszont az Immortals az, aki ebben a tekintetben vezetni tud. Kérdés, hogy ezt pokoli sárkányra sikerül-e váltani? Na mondjuk abban nem vagyok egészen biztos, hogy Ezreal majd olyan könnyen le tudná szólozni adott esetben azt a pokoli sárkányt, tehát a rálátás az szép meg jó, de ahhoz előtte azért nem ártana rajta ütni az alsó ösvényen és hazaküldeni őket, vagy legalább Kha'Zix-ot. Egyébként jöhetnek, és Pobelternek van végső képessége, kicsit közel kell ehhez. Simán öt emberes is lehet ez a rajtaütés, a végső képesség Jóvarusztól a lekötésre, ez már nem elmondható. Gorillának a végső képesség sem megy végig, érkezhet a teleport, ez ő végső képesség is kijött. És ahogy jött az Immortals, úgy megy a végső képességével, Pobelternek zseniális. Ezzel Kán teleportját is sikerült kiszedni. Az egyetlen szépség hiba a dologban talán csak az, hogy a gyilkosság Oli kezei közé vándorolt, amit mondjuk ő nem biztos, hogy annyira bán, de talán, hogyha ez Kodisanhoz vagy Pobelterhez érkezik, akkor jobban jár a csapat, mint hogyha a támogató kapta meg, de lényeg a lényeg, az első gyilkosság az Immortals csapatát erősíti, félcelt fallal pedig a gyógyítás, jöttál, Oli viszont bajban van, végső képességét most használja el, a feldobás jó, majd utána meg is hal Morgana, így egy-egyes végül a csere. Az első gyilkos akkor is az Immortalsé volt. Igen, az első igen, de ebből Flame tornyot nem fog hozni. Ezt a farmat még egészen biztosan elviszi, aztán szerintem egyébként hazatér, viszont elég sok miniont meg tudott így tagadni. Az biztos. A Longju felső ösvényésítől, nevezetesen Kántól. Szívás van. Bár Ezreal megy, hogy ezeket elhozza. Longju csapata pedig azt mondja, jó, akkor érkezhet a pokoli sárkány elhozatal. Ez mindenképpen az övék is lesz, remek forgás célpontra. Hogyan lehet kijönni egy rosszabb szituációból, ezt most tökéletesen megmutatja számunkra a Longju csapata. És így Pobelteréknek az a szép menekülő akciója végül, annyira azért mégsem volt szép. Oli volt az, aki beragadt, de nézzük, hogy hogy is indult ez az egész. Érdemes lesz nézni a sötét lekötest, meg a romlás láncát is Kodisantól. Ezreal-nek a sebzése igenis számottevő a mérkőzés jelenlegi szakaszában, Kán pedig borzasztóan későn érkezik, de itt még nincs vége, de vége van. Még azért egy pokoli sárkány lett belőle, miközben Kuze hozza az éjfarkasokat, közben BDD már dolgozott a kék erősítésen,
Kusz hazatérhet, hogy befejezze első tárgyát. Bár nem tudom, Draktár fog rajta szerintem előbb-utóbb készülni majd, és Szellemkard, hogyha az egész tökös Kha'Zix választást látjuk. Egyelőre még a harcos kiegészítés az, amivel rendelkezik, amivel viszont ellenfele, ezre még nem, ha lemaradásának köszönhetően, mindketten egy támogatásban vettek részt eddig. Igen, eléggé valószínű, hogy XCT is majd ezt a kiegészítést fogja megvásárolni, a harci pöröly. Láttán, azért mondjuk érdekes lenne egy Ezreal egy Bami Parazsával, na mindegy. Pobelter pedig szépen farmol, ugyanúgy egyébként fejfej mellett állnak BDD-vel ilyen szempontból. Olinak pedig van lekötése és végső képessége is van. Valamint minden jön, ami csak jöhet. A sebzés elegendő. Három végső képességbe került ugyan, de sikerült eltakarítani Gorillát, aki köpni nyelni nem tudott. Alapvetően ez szép és jó, de megint csak Ali kapta. Majdnem azt mondtam, hogy Ali szám. Ali kapta ezt a gyilkosságot. Igen, jó dolog. De hogyha ezekkel mondjuk adott esetben Kodisár rendelkezne, valószínűleg már majdnem, hogy lenne egy kéztárgya, és azzal mondjuk sokkal-sokkal effektívebb lehetne az Immortals. Viszont tény, ami tény, Gorillának az idézői képesség hiányát szépen ki tudta használni az Immortals. Ezt a CC lockot, ezt úgy tűnik, hogy aktiválni tudják, és hát erre már láttunk nem is egy alkalmat. Egyelőre az a Varus, illetve a Morgana alsősény páros jól működik. És pontosan tudják, hogy Kha'Zix merre ólálkodik. A lekötés nagyon szép, de még rakétaugrással ki tud jönni Prey. Erre azért számítani lehet majd a későbbiekben is. A CC-kből így elég jól ki lehet jönni Tristanával. Igen, erre mondhatnánk azt, hogy bug, de nem. A túloldat ez is ugyanezt meg tudja tenni a térugrásával egyébként. Jön a toronyra a sebzés, Olinak végső képessége még nincs, a lekötés teleport nem talál. Viszont a teleport az előbb megszakította a Flame, ne felejtsük el, ezért most hamarabb jöhet. Meg is van a gyilkosság, ő tudja ezt elhozni, Prey remekül. Jön, de mégis elkapja egy cica. Oh. Honnan? Azt nem is láttam, azt a cicát. Igen, szerintem Prey sem igazán látta, vagy nem gondolta volna, hogy annak még benne lesz a hitboxában, de kedves Prey, benne vagy. Így pedig első toronyra fordulhat az Immortals, egy végső képesség Ezreal-től a középső ösvényre, ami nem találja el közben BDD-t. A felső ösvényre minion takarítás a felsőre, bizony. Így van, és az összes minion sikerül is kitakarítani a végső képességével. Remek észrevétel Lexmithy-től, és remek védelme a toronynak. Az első torony így az Immortals csapatához vándorol, viszont más értékes célpontra nem lehet egyelőre kifordulni. És szerintem tényleg Ginzo dipengéjét vesz Kodiszen. Így van, de szerintem most így bocsánatot kérhetsz az Ezreal dzsungeles... Nem. Sektor. Még nem? Még nem. Még korai? Ja. Még korai. Olinak a lekötözését láthatjuk majd Gorillára, ami betalál, majd utána a végső képesség, illetve a romlás lánca is tetézve Ezreal-nek a saját ultiával. Azért ez így nagyon durva volt. Jól nézett ki, igen. Ez pedig a másik gyilkosság. Ahol Maokai érkezik meg tökéletesen, és rögtön egyébként villant is Flame, és úgy kötötte Leprét, hát visszalépett bele. Hát már elment mellette a cica könyörgöm. Hát úgy tűnik, hogy nem. Ezt gondolta Prey is, hogy már elment mellette a cica. Ezt mindannyian így gondoltuk, csak... Ennek ellenére a cica ezt másképp gondolta. A korok pálcáját pedig a 14. percben, 15. perc legelején tudja megvásárolni Pobelter. Az igaz dicsőség elkészül Maokai-on. Amire szükség van, az már megvan, ha az Immortals oldalán, hogy egész konkrétak legyünk. Kám pedig egy kalapácsot is megvásárol magának, hogy a fekete hasító bárd remek választás lesz számára. Jarvanokon jól mutat az a tárgy is, ahogy egyébként majd előbb vagy utóbb a vízköpő is jól fog mutatni. Viszont az még jócskán odébb lesz, na jó. Nem rossz az Ezreal. Egyelőre. 15. percben vagyunk. Egy tornya van az Immortals csapatának, illetve körülbelül 2000-es aranyelőny, ami nem rossz, de ezzel az előnnyel kellene menni tovább. És hogyha
olyan, ilyen szépen tudnak Olinak a lekötései találni, no meg Kadiszának is a kezdeményezései, akkor ezzel folyamatosan kéne kezdeni valamit, mert az idő, az óra az úgymond ketyeg, Bray pedig előbb-utóbb ki fogja magát nőni, és úgy tűnik, hogy tornyot hoz a Longzhu csapata. Ez megvan, mit kell ezért áldozni? Gorilla villanását mindenképpen Prey életben marad, hiszen jön a teleport, Pobelter pedig minimális életben, inkább menekülve érkezik, mintsem kezdeményezni, villania is kell Olinak szintén, a feldobás jó, majd a visszadobás, Oli is meghal, mit kell áldozni a Longzhunak? Hát nekik aztán semmit, Xmity még menekül, és életben is marad, BDD elveszíti életerejének a felét, egy gyilkossággal gazdagodtak a torony mellé. Ami egyáltalán nem rossz számukra. Hiszen így az arany hátrányuk már csupán alig egy ezresre mondható. És pont ez az, amiről beszéltem volna, hogy ezt az előnyt, ezt meg kéne lovagolni az Immortalsnak, mert szépen lassan, ahogy telik az idő, ki fogják magukat nőni a Longzhunak a játékosainak a karakterei, akkor pedig nem lesz könnyű helyzetben az észak-amerikai csapat. Itt láthatjuk, a Longzhu bedolgozta azt a tornyot, ugyan Prey megkapta a romlás láncát, viszont kiugrani ugyanúgy ki tudott, még a gyógyítását sem kellett használnia, és egy villanás, kettő villanás az, ami elhasználásra kerül az Immortalstól. Ez a visszadobás pedig egészen gyönyörű volt BDD-től. Szépen csinálta a koreai csapat. Szépen. Mi lett volna egyébként, hogyha az Immortals megy előre, és Prayt megpróbálják elhozni esetleg? Meghalnak mind. Igen? Nem tudom, de... Az biztos, hogy a sajnos útjárákat Pobelter hozza el. Következő sárkányunk, egy óceán sárkány, már jócskán életben van egy ideje. Plusz pedig néz át az ellenfél dzsungelébe. Ebben a pillanatban bukik le, kijebb is lép. Maokai pedig folyamatosan farmászott az alsó, és mi az előbb is ez volt megfigyeltő. Pobelter pedig megint rengeteg életerőt bukik el. Ha nem kezdett tornyokat hozni az Immortals csapata, akkor ebből gáz lesz. Igen. Miközben nagyon szép a sebzés Kuzzal szemben, és el is sikerült takarítani. Három támogatást is kapott érte az Immortals csapata, és jöhet a Baron Nashor. Támadás sebességet lehet növelni Kodisannak, mind Morganával, mind pedig Xmityvel. Ez pedig így még nagyon jó lehet a későbbiekben. Hát, hogyha nem is. Xmity meghal. Ugye nem is a Baron Nashor, de azért egy jó óceán sárkány. No meg, majd ki tudja találni egy következő pokoli sárkány. A Szurdok hírekére pedig kilépne a Longzhu? A Prey egyedül, hát, csak igen. Másik gondolják a többiek. Aztán meggondolta magát, ő is eléggé hamar. Ez lőtt egy picit túl offenzív volt véleményem szerint. Ellenfél dzsungelébe akart még átlépni a sárkány után. A torony viszont a középső ösvényen Prey által dől. Így 2-1-re módosítja ezen állást a Longzhu csapata, és kiegyenlíti az aranykülönbséget. Az a kérdés, hogy lesz-e még hírnök elhozatalna, de majd a visszajátszás után megnézhetjük ezt. Kösz szeretne egy kicsit kilépni, de hát Flame-nek a lekövetésével, illetve ezzel a CC lokkal már megint, amit megfigyelhetünk az Immortalstól, nehéz bármit is kezdeni. Xcity pedig, hát úgy tűnik, hogy túlvállalta magát, finoman szólva. Nem hát tudom, hogy mit akartott. Lopni, talán a kék, a vörös szeder, hát vagy igen, igen, vagy amellett még talán kihelyezni néhány őrszemet is pluszban. Hmm. Viszont hát egyiket sem tudta megtenni. Hírnökét pedig hozza az Immortals csapata. Fél életerőn van már ez a célpont, viszont itt van a közelben már a Longzhu is. Ez meg kellene, hogy legyen az Immortalsnak. Meg is van. Kiveszi föl. Ezül, ez megvan. És ki is tud lépni majd a térugrással. Mindenképpen szép megmozdulás az Immortals részéről. Egyébként, hogyha már újra tölthető italok, a mérkőzés elején egy Gorilla vásárolt egyet, viszont most éppen BDD eladta, mindegy, pedig épp erről akartam beszélni, hogy majdnem, hogy mindenki rendelkezik valamiféle fajta életerő visszatöltéssel. Tristana pedig egyébként már a második tárgyát is megvásárolta, a cipője még ugyan nem került fejlesztés alá, még nem vásárolta meg a dühöngők csizmáját, de a statikus töltőpenge, illetve belőle? A határtalan penge már ott van. Ja, hogy nem azt kéne, hanem mondjuk jó ninja tabit. Tolvaj surranó, így van, a két lövésszel szemben lehet. Mindenképpen egy jó választás lehet. Hát, jó, csak Tristan. De amúgy persze lehet egyébként. Meglátjuk. Morlan, amikor BDD-nél természetesen ott van, és a Liandry gyötrelme is készül. Öt jelzős a pecsét gyűrűje. Nem hinném, hogy Magi-t látunk a mérkőzésen, de mindenképpen érdemes
megemlíteni, ahogy a fogazat tört is, ami Kha'Zix-nál ott van, ebből vélhetően majd egy szellemkart érkezik. Hát vagy az, vagy egy Draktár, ahogy te is mondtad, azt is megvásárolhatnák, a hírnök pedig kihasználásra kerül, ebből egy torony minimum lesz, de valószínűleg csak és kizárólag ennyi. Bár, hogyha a Longzhu ellép innen a felső ösvényről, akkor akár mehetnek tovább is Kodiszenék, az alsó ösvényen pedig megy továbbra is az adok-kapok, Kán, illetve Flame-mel szemben. Hát egyelőre azért azt szerintem kijelenthetjük, hogy inkább Flame-et láttuk villogni ezen a mérkőzésen eddig. Már mint életerő szempontjából? Nem, jók voltak az érkezései, jók voltak a lekötözései, a végső képességeit is szerintem rendre jól használta ki. Kent pedig betámadták a macskát. Igen. De őt ez annyira nem érdekelte. Nem, ilyenkor, mikor a Maokai erősített a macska rádugrik, akkor így felugrik a képernyődre a Grumpy-ket, és az arcodba néz, és így azt mondta, hogy inkább meghalok. Ne kelljen ezt néznem. Van különbség egyébként, már nincsen a dzsungelesek között, ezről visszahozta a lemaradását, amivel a játék korai szakaszában még szembe kellett néznie, akkor pedig már befejlődött a 11-es szintet, így második képességét is tudta már evolvolni, átalakítani. Kha'Zix-nek nem bátran mennek előre, itt könnyen belenézhetnek egy rajtaütésbe, főleg lekötés nélkül. Van mindenük. Azért ezt mégiscsak kimondhatjuk, hogy végső képességek, CC hegyek, ami ebből a két játékosból ki tud jönni, villanások, és jó, persze nem kell feltétlenül elhasználni ezeket, de adott esetben még félig-meddig nyerekben is érezhetik magukat ilyen szempontból, főleg, hogyha visszagondolnak még az ösvény fázisukra, ahol azért eléggé magabiztosan játszottak Prey-el és Gorillával szemben. A Rise lassan egyébként teljesen kiteljesedhet, elérkezik a mérkőzés 25. perce, egy 2-3 percen belül, amikor azért már azt mondhatjuk, hogy fuhuu, tép az a Rise-i baby! Megjesztettél. Egy kicsit. Na mindegy. Hát szerintem Kuz is megijedt attól a sebzéstől, a Kobeltertől. Kiáramlott. Igen, na most az a helyzet, hogy lehet, hogy az az Ezreal dzsungel szerintem legalábbis annyira nem effektív, viszont a Kha'Zix meg egyáltalán nem. Nem, de tényleg legalábbis ezen a mérkőzésen nem. Az Ezreal meg nagyon úgy tűnik, hogy rám cáfol, végre hála az égnek, de Kuz... Mondjuk azt, hogy Immortals? Ezért ez, bármi is lesz a vége, mindenképpen egy tisztes helytállásnak felírhatjuk a koreai bajnokkal szemben, ahhoz képest, hogy Észak-Amerika az elmúlt években milyen teljesítményekre volt képes a világbajnokságokon, vagy mondhatjuk azt, hogy nemzetközi szinten, bár ide a CIG-nek a döntője, amit az MSI-n elért, egy picit szépít a helyzeten, de Észak-Amerika nagy áttörésére még várni kell. Talán az Immortals hozzá? Ki tudja, talán, bár hogyha Knax most mondhatna valamit, akkor nyilván azt mondaná. Knax nem mondjon semmit. Figyeszem. Ő nem mondjon semmit, maradjon csöndbe. És moderáljon. Az a dolga. De kemény valaki. Na, második. Tűzről pattant, mint Flame. A pokoli sárkány pedig szintén. Jön a kezdeményezés, és megint gorillát sikerül pillanatok alatt eltakarítani. És jön a további kezdeményezés. Prey lehet az áldozat. A macskák nagyon lassan jönnek, és megint elkapja. Nem ezúttal, nem. Viszont Kuz is elveszíti életelének a felét. Flame-re fordulnak. Szintén egy fél életerős csere, de hát a tankot azért elkapni nem a legegyszerűbb, Exmit is bukik az életerejéből, de továbbra is 1-0-ra nyert a cserét az Immortals csapata, és mindkét idézői képességét elvették a lövésznek. A Longzhu pedig kilép a baronna sorra, tényleg? Amíg az Immortals elhoz egy pokoli cserként, nem vagyok benne biztos, hogy lesz erre idejük, de hozzák, ütik. Igen, sebzésük van, ami azt illeti, hiszen ott van Talia, ott van Tristana, ott van Kán, aki sebzést épít, viszont ide érhet, a lekötés megvan, egy gyilkosság már biztos, ide ér az Immortals, egy-egy a csere, ez így bőven megérhette, de megy tovább Exmity, elég lesz a Kánra a sebzés, ez a kérdés, ott van még Pobelter, ott van Exmity, térugrása még nincs, de csak időkérdés, a Kán biztos, hogy meghal, de meg is kell lőni, hogy kevesebb Baron Nashorral kell ilyen szembenézni, kikapja meg, végül Pobelter egy jó rúna börtönnel két embertől lehetett elvenni így. Ezt. A Baron Nashor viszont még megvan, és hogyha azt nézzük, hogy ember hátrányból az Immortals gyakorlatilag, vagy ők ember előnyből egy pokoli sárkányt akartak szerezni, ezért cserébe pedig a Longzhu viszont válaszként elhoz egy Baron Nashort, még akkor is, hogy két embert elbuknak, ez borzasztóan megérte nekik.
így. Oli egyébként bevillan, elhasználja a végső képességét, le is köt, kettő, kötőjel három embert, de így is a csere az 1-1 eddig, aztán utána persze Kant is befejezik, 1-2, de még ebből is gyilkosságot hozott el a Longzhu csapata, ez gyönyörű hívás volt. Egyértelműen a koreai bajnokhoz méltó hívás, az Immortals csapata pedig, hát igazából a pokoli sárkánya csak kiegyenlített, hiszen Longzhunak is van már egy pokoli sárkánya. 2-0-2-ben tárja, őt meg kéne fogni mindenképpen. Nehéz ügy, az Onya homokúriát készíti majd Rise. Ő már mind a két stackelős tárgyával végzett. Ott van a szerepölelése, valamint a korokpácián maximális jelzni, és hamarosan már az Onya is elkészül, csak magát a tárgyat kell megvásárolni. És talán a következő tárgya Varusnak pedig majd a letaszított király kardja lesz. Igen, eléggé valószínű, mást abból a reflexiban már olyan nem nagyon tud venni. Megszinti kapja a sebzést, meg kell fogni Bididit, dehogy is, majd ő fog meg téged, és odaadja a gyilkosságot Preynek, így már neki is van egy. 7 jelzője van már a pecsétgyűrűn Taliának. És szépen lassan egyébként Prey is elkészül azzal a Tristanával. Elmondhatjuk, azt hiszem, hogy a mérkőzés 22. percéig az Immortals még azt is mondanám, hogy egyszer-egyszer néha, de képes volt irányítani ezt a meccset. A barannasör elhozása óta viszont a Longzhu egyszerűen megy előre, és ahogy mondtad, bármi lesz ennek a vége, dicséret illeti az Immortals, de lehet, hogy ennek a meccsnek hamarosan vége lesz. Lehet, és bármennyire is tényleg jól tartta magát az Immortals csapat. Dől egyébként az inhibitort védő torony, Oli is meghal, az inhibitorra léphet ki a Longzhu csapata, még egy gyilkosságot el tud hozni Kuz, Flame lehet a következő áldozat, ő azért sokáig bírja, eddig egy gyilkosságot megszerez még Pobelter, Kuz hal meg, és lehet-e tovább menni? Pobelternek itt a pent a lehetősége? Kán elérhető? Villanása van-e? Van bizony, ez pedig már a második, lehet-e tovább menni? Pobelter végső képessége, BDD elérhető célpont, meg lesz-e? Nem. Vissza kell lépni, és még meg is fog halni, az Onya homokúrája már megvolt, Prey is idejön. Ezért látta is Pobelter is ezt a penta lehetőséget, azonban így egy ász a Longzhu javára Baron Nashorral érkezhetnek az ellenfél bázisára egy inhibitort bedönteni. 10-10 a gyilkosságok arány. Igen. A Longzhu csapata pedig összesen 4 tornyot döntött ezen a mérkőzésen, viszont inhibitort is. Jó, 5-öt, mert ezt mindjárt be fogja dönteni Prey. Hát, hogy mondjam, extrán célpontorientált játék, tehát még csak nem is azt viszik el, amit mondjuk úgy vinne egy csapat, hogy akkor elviszük a külső tornyokat, aztán megyünk egy sorral bejebb. Nem, azt viszik el, ami feltétlenül szükséges számukra a mérkőzés megnyerésének érdekében, például a Baron Nashort, aminek köszönhetően mentek előre. Rendben van, hogy Kuz elszámolja magát, és nagy adag sebzést megeszik mind Ezreal végső képességéből, mind pedig Pobelternek a csattanó kis sebzéséből, aki jó persze elvihetett volna itt akár egy pentát, de nem úgy, hogyha egyedül megy a vakvilágba, 3-4 Longzhu játékossal szemben. Ezt már szerintem nem kellett volna vállalni. Hát ott inkább X-Mity az, aki nagyon csúnyán túlvelelje magát, hát Prey-re rámegy, és ez a vesztét okozta. Talán, hogyha nem megosztják az erejüket, hanem egy irány mennek, Pobelter közben végső képességgel el fog tudni menekülni, ez X-Mityről nem elmondható. 1-0-as a csere tehát. Hogyha egy irányba mennek ketten, nem pedig ketten két irányba, akkor egy kötője két gyilkosság, mert van attól függ egy hova összpontosnak, ez szerintem kommunikációs hiba volt. Ó, és mégsem letaszított király kardját vásárolt egyébként Godiz ember, ez a jelen, meccs jelen állásában annyira nem is fontos, utolsó esélyt. Villanásos kezdeményezés Godiszára, hát ezen már nem segít az utolsó esély sem, annak már régen vége. Prey ugrik előre, nagyon agresszívan, Pobelter nem találja el őt képességével. Dől a mérkőzés második inhibitora, Baron Nashor ugyan már nincsen, de lehet tornyot rombolni, eltakarítják Pobeltert, jön a megváltás, gyógyítsák a saját és pusztítsák az ellenfél minionokat, de itt már minden mindegy. A Longzhu csapata a mérkőzésért jött, és egy 30 perces találkozón tudják felülmúlni Észak-Amerika második helyezett csapatát, az Immortals-t, akik remekül álltak helyt a Longzhu csapatával szemben véleményem szerint, de a kompozíciós és a hívásbeli különbségek igen, megmutatkoztak. A Longzhu egy nagyon szép Baron Nashor hívás, hogy elbukott csapatharc után fordítja a mérkőzést, vagy mondjuk azt, hogy veszik a kezükbe a gyeplőt,
és ezt meglovagolva megnyerik a mérkőzést. Igen, a Longju Gaming csapata meglátta az adódó lehetőséget, és rögtön élt is vele, és szerintem, hogyha van különbség Korea és az összes többi bajnokság között, akkor ezt mondanám annak, hogy úgymond ez a gyilkos ösztön, ez a korai elit csapatokban mindenhol megvan, és nem kell, hogy ledönts minden külső tornyot, nem kell, hogy igazándiból bármit is csinálj a többi ösvényen, egy ösvényen bemész, megölöd az ellenfelet, befejezed a meccset. Ez persze sokkal könnyebb elmondani, mint megcsinálni. Nyilván nem az a csapat nyer, aki több tornyot hoz, hanem igen, aki a Nexus-t beüti. Igen. És ezt egyébként nagyon sok csapat, nagyon sokszor így egy kicsit túl gondolja. Tehát még elhozom ezt a tornyot, még ezt a tornyot, és majd utána akkor szépen felépítjük a győzelmet. Ahogy ez például Észak-Amerikában rendkívül igaz, igen, hogy inhibitorról inhibitorra vándorolnak, minden ösvényt végigütnek, hogy biztos legyen a győzelem. Beütnek egy inhibet, hazamennek, beütnek így van, még így egyet, van, hazamennek, fölveszik a második baronnasort is, aztán beterelik a milliónokat. Meg itt a felfogásbeli különbségek. Tehát elveszettünk egy csapatharcot. Észak-Amerikában mi van ebből? Jó, akkor hazamegyünk. Elraktározok a veszteséget, jó, ezt elbuktuk, máskor ezt máshogy csináljuk. Longju mit csinál? Elveszítettem egy csapatharcot, meghalt csak egy emberem, és kilép a pokoli sárkányra az Immortals, ahogy ezt egyébként kell egy ilyen szituáció után. A baronnasort nem tudnák elhozni négy ember ellenében, akik simán odajöhetnek, megölhetnek, és többi, és a többi. A másik lehetőség, hogy kilépsz a pokoli sárkányra. Longju tudta ezt, és ezért nem visszavonultak a sebeiket nyalogatni, hanem azt mondták, hogy figyelj, van négy sebző karakterünk, mert tankot nem hoztunk el a mérkőzésen, a kompozícióból adódó előnyünket váltsuk baronnasorra. Odaért ugyanúli, elveszítettek két embert, viszont három baronnasorral pedig végigdarálták a pályát, és inhibitorig jutottak. Az pedig, hogy a mérkőzés korai szakaszában XBT-nek hogyan szuperált az Ezreal-je végső soron, hát sajnos már tök mindegy. nem Ezreal játéken múlt. Nem, egyébként Ezreal nem. Remek teljesítményt mutatott. Nyilván szeretném én utálni ezt az Ezreal dzsungelt, de nem rajta múlt. Bár a végén azért már ő is csak a frikileket adta, de ez megint egy más dolog. Ott már mindenki a frikileket adta volna. De ilyen helyzetben valószínűleg Kuza Kazikszával is adta volna őket, hogyha fordított a helyzet, szóval mindegy. Valóban. Viszont tényleg ez az egy híváson múlt ez a mérkőzés, tehát a visszavágó, ugyanis a világbajnokság rendszer és double round robin, azaz visszavágós a rendszer, fog még találkozni ez a két csapat egymással, ahol az Immortals semmiképp sem mehet az esélytelenek nyugalmával, nem, és nem mehet ölbetett kézzel a Longju Gaming csapata az újabb győzelemért. Megtették az első lépést, egy fontos lépést, ugyanis a csoportban az Immortals az egyik legnagyobb kihívójuk, de van még egy mérkőzésünk a B csoportból, ami nem más, mint a Fnatic és Gigabyte Marines összecsapása, tehát Európából hát a playing stage-ből érkező csapat is bemutatkozik majd a G2 vereséggel. A Fnatic ezért, ha az esélyeket nézzük, azt mondhatjuk, hogy talán nagyobb esélye a győzelemre, hagyj fejezzem be, valamint a Gigabyte Marines csapata, akik az MSN csoportkörig jutottak, és például a TSM dolgát is megnehezítették többször. Igen, éppen miatt nem gondolom azt, hogy a Fnaticnek majd ez egy sétagalap lesz, szerintem meg kell majd küzdeniük, meg szenvedniük azért a győzelemért, hogyha ténylegesen győzni akarnak, de hát mi másért jöttek volna a Worlds-re. De nem lesz egy számukra egyszerű, ahogy talán mondhatjuk, hogy a Longjunak sem volt annyira egyszerű, mint ahogy mondjuk előzetesen várhattuk volna. És ezért sok emberrel beszéltem, sokan mondták, hogy jó, hát a Fnatic a simán majd második lesz. Ez ellen az Immortals ellen, vagy egy csoportban ellenük, nem biztos. Az én pikememben az Immortals simán második, csak úgy mondom. De... És nem csak azért, mert Észak-Amerika a favoritom Európához képest. Viszont elmegyünk egy rövid szünetre, fújjátok ki magatokat, jó kis mérkőzésünk volt, de a Fnatic Gigabyte Marines talán még ennél is jobb lesz, maradjatok velünk.